Perc. Minute. Perc. Minute. Feladat. Task. Feladat. Task. Mindenki. Everybody. Mindenki. Everybody. Tér. Space. Tér. Space. Megy. To go. Megy. To go. Játszik. To play. Játszik. To play. Hosszú. Long. Hosszú. Long. Együtt. Together. Együtt. Together. Támogatás. Support. Támogatás. Support. Elmúlt. Past. Elmúlt. Past. Perc. Minute. Perc. Minute. Feladat. Task. Feladat. Task. Mindenki. Everybody. Mindenki. Everybody. Tér. Space. Tér. Space. Megy. To go. Megy. To go. Játszik. To play. Játszik. To play. Hosszú. Long. Hosszú. Long. Együtt. Together. Együtt. Together. Támogatás. Support. Támogatás. Support. Elmúlt. Past. Elmúlt. Past. Perc. Minute. Perc. Minute. Feladat. Task. Feladat. Task. Mindenki. Everybody. Mindenki. Everybody. Tér. Space. Tér. Space. Megy. To go. Megy. To go. Játszik. To play. Játszik. To play. Hosszú. Long. Hosszú. Long. Együtt. Together. Együtt. Together. Támogatás. Support. Támogatás. Support. Elmúlt. Past. Elmúlt. Past. Perc. Minute. Perc. Minute. Feladat. Task. Feladat. Task. Mindenki. Everybody. Mindenki. Everybody. Tér. Space. Tér. Space. Megy.
To go. Megy. To go. Játszik. To play. Játszik. To play. Hosszú. Long. Hosszú. Long. Együtt. Together. Együtt. Together. Támogatás. Support. Támogatás. Support. Elmúlt. Past. Elmúlt. Past.